Szia! Az önkéntes munkára jöttél? Ez megnyugtat. Milyen munkát fogunk ma végezni? Azt hiszem, a park takarításában fogunk segíteni. Jól hangzik. Igen, szeretek segíteni a közösségnek. Én is. Jó érzés, ha visszaadhatok valamit. Kesztyűt kell viselnünk? Igen, én hoztam magammal. Jó ötlet, nekem is van kesztyűm. Nézd, szemetes zsákokat adnak nekünk. Remek, akkor kezdhetjük. A park nagy, sok munka van. Igen, de sok önkéntes van itt. Együtt könnyebb. Igaz. Gyakran önkénteskedsz? Nem, de szeretnék többet. Én is. Jó tapasztalat. Nézd, néhány gyerek is segít. Igen, jó látni. Mindenki boldognak tűnik. Ezen az oldalon akarsz dolgozni? Persze, takarítsuk ki ezt a területet. Találtam néhány műanyag palackot. Itt láttam néhány papírt. Utána talán virágokat is ültethetünk. Az csodálatos lenne. Az önkénteskedés nem olyan nehéz. Igen, valójában szórakoztató. És új embereket ismerünk meg. Én is. Jó társ vagy. Köszönöm, keményen dolgozol. Fejezzük be az utolsó részt. Oké, majdnem kész. Hű, a park most sokkal tisztábbnak tűnik. Igen, jó munkát végeztünk. Szia! Az önkéntes munkára jöttél? Ez megnyugtat. Milyen munkát fogunk ma végezni? Azt hiszem, a park takarításában fogunk segíteni. Jól hangzik. Igen, szeretek segíteni a közösségnek. Én is. Jó érzés, ha visszaadhatok valamit. Kesztyűt kell viselnünk? Igen, én hoztam magammal. Jó ötlet. Nekem is van kesztyűm. Nézd, szemetes zákokat adnak nekünk. Remek, akkor kezdhetjük. A park nagy, sok munka van. Igen, de sok önkéntes van itt. Együtt könnyebb. Igaz. Gyakran önkénteskedsz? Nem, de szeretnék többet. Én is. Jó tapasztalat. Nézd, néhány gyerek is segít. Igen, jó látni. Mindenki boldognak tűnik. Ezen az oldalon akarsz dolgozni? Persze, takarítsuk ki ezt a területet. Találtam néhány műanyag palackot. Itt láttam néhány papírt. Utána talán virágokat is ültethetünk. Az csodálatos lenne. Az önkénteskedés nem olyan nehéz. Igen, valójában szórakoztató. És új embereket ismerünk meg. Én is. Jó társ vagy. Köszönöm, keményen dolgozol. Fejezzük be az utolsó részt. Oké, majdnem kész. Hú,
A park most sokkal tisztábbnak tűnik. Igen, jó munkát végeztünk. Szia! Az önkéntes munkára jöttél? Ez megnyugtat. Milyen munkát fogunk ma végezni? Azt hiszem, a park takarításában fogunk segíteni. Jól hangzik. Igen, szeretek segíteni a közösségnek. Én is. Jó érzés, ha visszaadhatok valamit. Kesztyűt kell viselnünk? Igen, én hoztam magammal. Jó ötlet, nekem is van kesztyűm. Nézd, szemetes zsákokat adnak nekünk. Remek, akkor kezdhetjük. A park nagy, sok munka van. Igen, de sok önkéntes van itt. Együtt könnyebb. Igaz. Gyakran önkénteskedsz? Nem, de szeretnék többet. Én is. Jó tapasztalat. Nézd, néhány gyerek is segít. Igen, jó látni. Mindenki boldognak tűnik. Ezen az oldalon akarsz dolgozni? Persze, takarítsuk ki ezt a területet. Találtam néhány műanyag palackot. Itt láttam néhány papírt. Utána talán virágokat is ültethetünk. Az csodálatos lenne. Az önkénteskedés nem olyan nehéz. Igen, valójában szórakoztató. És új embereket ismerünk meg. Én is. Jó társ vagy. Köszönöm, keményen dolgozol. Fejezzük be az utolsó részt. Oké, majdnem kész. Hű, a park most sokkal tisztábbnak tűnik. Igen, jó munkát végeztünk. Szia! Az önkéntes munkára jöttél? Ez megnyugtat. Milyen munkát fogunk ma végezni? Azt hiszem, a park takarításában fogunk segíteni. Jól hangzik. Igen, szeretek segíteni a közösségnek. Én is. Jó érzés, ha visszaadhatok valamit. Kesztyűt kell viselnünk? Igen, én hoztam magammal. Jó ötlet. Nekem is van kesztyűm. Nézd, szemetes zákokat adnak nekünk. Remek, akkor kezdhetjük. A park nagy, sok munka van. Igen, de sok önkéntes van itt. Együtt könnyebb. Igaz. Gyakran önkénteskedsz? Nem, de szeretnék többet. Én is. Jó tapasztalat. Nézd, néhány gyerek is segít. Igen, jó látni. Mindenki boldognak tűnik. Ezen az oldalon akarsz dolgozni? Persze, takarítsuk ki ezt a területet. Találtam néhány műanyag palackot. Itt láttam néhány papírt. Utána talán virágokat is ültethetünk. Az csodálatos lenne. Az önkénteskedés nem olyan nehéz. Igen, valójában szórakoztató. És új embereket ismerünk meg. Én is. Jó társ vagy. Köszönöm,
keményen dolgozol. Fejezzük be az utolsó részt. Oké, majdnem kész. Hú, a park most sokkal tisztábbnak tűnik. Igen, jó munkát végeztünk.